Szavaztok, szép jó napot, mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, hogy megszokhattátok drága feleségemmel, Szilvikével együtt. A mai napra egy nagyon kellemes hagymás tejfölös sertéssültet hoztam nektek. Igazság szerint ezt az ételt akkor ajánlom, ha éhesek vagytok, nagyon jó fog esni. Aki szereti a finom ízeket, kellemes illatokat, hiszen egy pici tárkonnyal is fogok dolgozni, az mindenféleképpen örülni fog neki. Na, és mutatom a deszka tartalmát nektek, nem spillázom tovább, majd meglátjátok, hogyha kipróbáljátok, megérzitek a törődést, ha kipróbáljátok. Tényleg egy nagyon egyszerű étel, oda kell csak pattintani, nagyon sok időtök van, el lehet menni, ezt-azt tenni, akár a kertbe, vagy otthon. Tehát javallom sok szeretettel, és ezennel el is kezdem az alapanyagok bemutatását. Láthattok zsírt, jaj, ezt elmondom. Múlt héten valaki írta, hogy abban a zsíros bödönben nincs is zsír, csak mindig mutogatom. Hát akkor ebben az esetben is megteszem, vagy pontosabban most megteszem. Azért zsíros bödön, hogy legyen benne zsír, és higgyétek el, minden alkalommal van benne. Főként, ha nem lenne benne, akkor hogy kezdenék el sütni vele? Na, nem értettem a kérdést, vagy pontosabban ezt a feltevést, tehát megmutattam, zsíros bödönben zsír van. Na, tovább megyek. Ez egy kis érdekesség volt. Vöröshagymát láttatok, fokhagymát, petrezselymet, fél kiló tésztát, jelen esetben masni, bármilyen tésztával lehet dolgozni. Egy picújnyi mustát láthattok, tejfölt, sertészcombot, nyilván akár combbal, lapockával lehet dolgozni. Láthattok babérlevelet, tárkonyt, színes borsót, kevés sót, fogok felhasználni, és lényegében ennyi. Ma jön még egy sütőtál, jön még egy serpenyő is, amiben elősütöm a húsokat, mutatok nektek mindent precízen, fantasztikus, nagyon-nagyon finom étel, higgyétek el, érdemes kipróbálni. Viszem a zsírt. Első körbe foglalkozhatunk a húsival, nagyon-nagyon egyszerű, pár szeletbe föl kell vágni, és lényegében, mint említettem nektek, majd egy picit elő fogom sütni. Fontos, hogy egy nagyon pici kérget süssetek rá, ez tényleg nagyon-nagyon jól áll neki, és majd vissza is adja, amikor megsül a húsi a sütőbe pontosan. Na, annyit kell tenni, megfogjátok a húsit, és látjátok, száliránnyal merőlegesen dolgozunk, tudjátok, ezt sokszor mondom, egyszer megfogom, és pár szeletet leszelve félre fogom tenni, hamarosan be fogom fűszerezni, és lényegében utána léphetünk is tovább. Nézzétek meg, nagyon-nagyon szép. Mosolyog az áru, mondhatnám. Ezt az úcsó szeletet épp egy nagyon-nagyon picit ki fogom nyitni. Csak a törődés kedvéért. Tökéletes. Egy picit rendet csinálok, és lényegében elkezdem befűszerezni, ízesíteni és fűszerezni. Na, első körbe teszünk rá egy kevés sót. Nyilván mind a két oldalán meg fogom ezt tenni. Jöhet egy kis színes bors, és lényegében ennyi, mert a tárkonyt egy kicsivel később használom föl. Jöhet a túloldalt, hamarosan sütöm a húsokat. Kezdődhet az elősütés, és látjátok, föltettem egy serpenyőt, és talán még azt is látni, hogy egy nagyon-nagyon picit füstöl a zsír. Mindig, és sok esetben említem nektek, hát inkább ez legyen, mint az állóvíz, értem úgy azt, hogy langyos zsírba tegyétek be a hús, mindenképpen legyen forró, de arra viszont oda kell figyelni, konkrétan és kifejezetten, hogy ne égjen meg a zsír. Nagyon-nagyon fontos dolog. Na, ebbe a helyzetbe mehetnek bele a húsok, 2 körös sütés, ugye 7 szelet húsunk van, egy 4-es és egy 3-as sütést fogok alkalmazni, és ebbe a helyzetbe már hozzá is fogom tenni a babérlevelet. 3 szép szelettel indítunk, egy kis kérget sütök rá, jöhet 4 apró babérlevél, és lényegében megyek, összevágom a hagymát. Egy kis kérget sütünk mind a két oldalára. Gyere húsom, én sem megyek sehova, csak a deszkáig közlekedem. Na, annyi a szisztéma, elfelezek egy hagymát, vagy fél karikára, fél főre, teljesen mindegy, föl fogom aprítani. Tehát lényegében gorombára vágjátok össze. A fokhagymát csak meg fogom durrantani. Mutatom azt is nektek, épp egy picit rátámaszkodom, visz nézésre, ennyi az egész. Eltelt körülbelül fél perc, ameddig felaprítottam a hagymát. Jöhet a húsok megfordítása, nézzétek meg, gyönyörű szép a kéreg rajta,
A túloldalt is körülbelül ennyi, jöhet a másik 4 szelet, mutatom a részleteket utána nektek. Lényegében ezek után jön bele a hagyma, azt is egy nagyon picit vissza fogom sütni, és most egyből nem a serpenyőbe, pontosabban a sütőtálba mennek a húsok, hanem először hagyma, egy hagyma ágy, és úgy teszem rá a húsokat. Jöhetnek ki a húsok, nem tudom mennyire látni, mutatom a túloldalt is, gyönyörűségesen megsültek. Ebbe a helyzetbe kiemelem, és tolom a másik 4 szeletekbe. Jöhetnek ki a húsik, itt is rendben vagyunk mind a 2 oldallal, oda pörköltünk neki, és ebben a pillanatban hozom a vöröshagyma fokhagyma kombót, ráborítom, és kb. Egy olyan 2 perces hőkezelést adok neki. Sót nem teszek hozzá. Tovább is léphetünk, elzárom a tűzhelyet, meg vagyunk a hagymával. Ebben a pillanatban átemelem önmagamon és a többi edényzeten. Na, erre egyelőre nincsen szükségünk. Annyit fogok tenni, hogy ezt a hagymát egy nagyon-nagyon picit elrendezem, hiszen említettem nektek, hagymaágyon sütünk, vagy mondhatnám éppen, hogy párolunk. Na, jöjjenek a húsik, 7 darab szépség, a jóságos pecsenyelével együtt, ami természetesen megy be hozzájuk, nagyon-nagyon patent. Hozzápakolom a húsit, kicsit elrendezem, teljesen tökéletes, itt az igazi kincs, és ebbe a pillanatban hozok egy bő 3 deciliter vizet, amit rá fogok önteni. Hadd szóljon, nagyon nagy gőzt csinálunk, ez is nagyon fontos a receptnél, és ebben a pillanatban a víznek a mértékével kapcsolatban, amit említettem az előbb nektek, épp egy nagyon pici sót teszek rá. Azért javalom ebbe a pillanatban, így meg tudjátok határozni, hogy mennyi folyadék került rá. Jöjjön egy fólia, melegszik a sütő természetesen, alaposan be fogom bugyolálni, jó erősen le fogom zárni mindenhol a gőzök miatt, hogy szinte abszolút ne tudjon kijönni. 220 fokon dübörgünk, alsó-felső sütési módozattal, és kb. 90-95 perc. Még nem tolom be, nem fűtött fel még a sütő, kb. 2 perc és megy be. Ennyi. Jó zárjátok le. Nagyon-nagyon fontos. Feszítsétek meg akár a fóliát. Sehol ne tudjon kijönni a gőz. Nagyon patent. Ennyi. Azonnal tolom be. Felfűtött a sütő, tehetjük be a húsikat. Lényegében innen indul a szabadidő, tudjátok, most van egy csomó idő, el lehet menni gépészkedni, bármit elintézni. Egyetlen egy dolgunk van, a petruskát kell összevágni, és ebben a pillanatban még a tésztafőző vizet se kell föltenni. Mutatom és mondom, hogy mikor. Van egy kevés petrezselymünk, és lassan kész is a húsi, ebben a helyzetben össze is lehet vágni, vagy pontosabban azt mondom nektek, teljesen mindegy, mikor össze kell vágni a petruskát. Lassan teszem fel a főzővizet, meg ott tartunk, hogy készítjük a máltást, hamarosan mutatok nektek mindent. Itt annyi a lényeg, a szokott módon, egyszerűen gorombára, finomra, ahogy gondoljátok, vágjátok össze. Többször át kell menni rajta, ismeritek a sémát. Eltelt a sütési idő, hát az illatokról inkább nem beszélek, nagyon-nagyon kellemes. Sütőt le is pattintom. Na, mutatom nektek, hol tartunk. Gőzök szempontjából 100%-osan jók vagyunk. Ezt nézzétek meg, hát ez valami csoda. Annyit fogok tenni, de jó illata van. Annyit fogok tenni, közben sétálok egyet. Hozok egy lapátkanalat magammal, lehet ez egy csipesz is, teljesen mindegy. Ki fogom lapátolni a húsokat, picit arrébb jövünk, deszkára deszkát. Na,
Annyit fogok tenni, kilapátolom a húsokat, és lényegében ezt a pecsenyelevet, ezt a hagymás pecsenyelevet átteszem egy gyors forralóba, és lényegében onnantól kezdve indul egy mártás, mutatom nektek részletesen. Minél kevesebb hagymával alányultok, és egyszerűen átlapátoljátok. Egy nagyon picit le lehet fényezni a húst ebbe a pillanatba, amikor ebben meg vagyok, hogy ne száradjon, és természetesen jön rá azonnal egy alufólia. Tudjátok, a levegő pillanatok alatt kiszívja. Csuda jól néz ki. És vajpuha az egész. Tökéletes. Tyú! Na! Hol a kanalam? Jövök, megyek, intézkedek. Ennyi, nézzétek meg. Épp egy pici fényezés. Ennyi nyugodtan eltűnhet innen. Lefényezem, hozok egy fóliát, letakarom, és készítjük a váltást. A fólia nagyon fontos. Ebbe a helyzetbe is gőz alatt tartjátok. Alaposan, akár két oldalról le kell zárni. Na, akkor jöjjön még egy fólia. Ezzel nem szabad spórolni. Hosszába, keresztbe, vagy keresztbe, hosszába, teljesen mindegy, lezártam a húst. Hozom a gyors forralót, készítem a mártást. Két vonalon is mehetünk tovább, föltettem a tésztafőzővizet, mint látjátok. Egyetlen egy csapott evőkanál sót tettem bele, kb. 1 perc, másfél-két perc megy bele a tészta. Mint látjátok, ezt a gyors forralót, benne ez a nagyon-nagyon kellemes hagymás tartalom, ami kijött a sütőtálból. Hozzá fogom lapátolni a mustárt, csekély mennyiség, nem kell sok természetesen, majd még ki fogom öblíteni, és most jöjjön egy vezető íz, a tárkony. Nem kell sokat beletenni, és mutatom is nektek, egy ilyen félpupos teáskanállal pakolok hozzá, azért, mert nagyon-nagyon intenzív. Annyit fogok tenni, és mindjárt hozom a kis habverőmet, el fogom keverni, ki fogom forralni, körülbelül egyetlen egy másfél-két perc, nincs nagy jelentősége, és egy pici forró levet ki fogok venni, hozzáteszem a tejfölhöz, és természetesen utána jöhet a turmix, pontosabban a botmixer. Nagyon-nagyon fontos, látjátok, kivettem a babérlevelet, mindenképpen tegyétek meg. Na, ennyi, hamarosan mutatom. Kellőképpen kiforraltam a mártás alapot, nagyon-nagyon kellemes illata van, és természetesen hamarosan meg is fogom kóstolni. Nagyon fontos, egy merőkanál, egy merítés, jöhet a forrólé a tejfölhöz, manipulátorművek, el fogom keverni, vissza fogom zúdítani, és lényegében megint csak 1 perc kiforralás után jöhet a botmixer, és készen is vagyunk. Természetesen kóstolunk. És a legvégén jön egy kis petit manger petrezselye. Ezt lehetőleg csomómentesre keverjétek ki, attól függetlenül botmixerezünk. Vagy botmixerelünk pontosabban. Na, ennyi a történés. Hozzázúdítom, ki fogom forralni, és lényegében utána szét fogom csapatni. Odébb visszük, följebb viszem a tűzhelyet, 10-es fokozat, kiforralom, és jöhet a botmixer. Miközben készül a mártás, bőségesen van időnk, hogy belezúdítsuk a tésztát a vízbe, és lényegében hamarosan el is készülünk. 10-12 perces főzés, lezárom, rajta hagyom a fedőt, hagyd dagadjon a tészta, mutatom a továbbiakat. Addig elintézzük a mártást. Kiforraltuk a mártást, nincs más hátra, mint előre, jöhet a botmixer, kb. 30-40 másodpercig szét fogom veretni, gyönyörű szépen ki fog krémesedni, lényegében más nem is kell tenni. Fantasztikus illatok. Aki szereti a tárkonyt, az imádni fogja. El is készült a mártás, amit azonnal meg is mutatok nektek.
Csipi-csöpi, menj a helyedre. Na, és egy éttermi kanállal, egy leveses kanállal tudom ezt a legjobban megmutatni nektek. Nézzétek meg, mindenféle sűrítés nélkül egy gyönyörű, szép, selymes, fényes tartalmat kaptunk. És egyúttal a törődés miatt, ezt le is zárom, ha le tudom, jöjjön egy kis kóstolás. Eszméletlen finom. Miután lezártam, 2 bődület csipett petrezselyen megy bele. Ennyi. Összekeverem, el is készültünk. Azonnal merem ki a tésztát. Csodálatos lett. És nézzétek meg, mutatom még egyszer. Gyönyörű, szép, sűrű az egész. Semmilyen sűrítőanyag nincsen benne. Nagyon sok esetben, mint nem egy receptnél láthattátok, ott ér véget egy recept szinte, ahol elkezdtük, hiszen ismételten hevítem a serpenyőt, amiben belefuttattuk a hagymát, és mutatom nektek a tésztát. Gyönyörű, szépen megfőtt, nincs szétfőzve, nagyon-nagyon fontos. Amikor lezárom, mindig hagyom pár percet még dagadni a tésztát, és ugye sose várom meg a teljes főzési időt, ez nagyon fontos, inkább ebbe a forró lébe álljon, főzővízbe, és így tökéletesen vissza tud puhulni, de nem főzzük szét. Na, hozok egy szűrőkanalat, mi itt a lényeg, át fogom lapátolni, minél kevesebb lével természetesen a forró serpenyőbe, át fogom pirítani, és nyilván, ami még hozzá fog jönni, nagyon-nagyon fontos, menet közben, hogy lássátok, érezzétek a törődést, 2 erős csipet petruska, és egy nagyon-nagyon pici színes bors. Így össze fogom pirítani, és lényegében láthatjátok a tálalást. Mert ezután az következik. Ennyi. Dobom rá a többit. Fél perc, 1 perc az összepirítás. Hagymás, tejfölös, tárkonyos sertésült kitálalva, ezt még kimondani is jó volt. Na de, majd megenni még jobb lesz. Tekintsétek meg, Szilvike megmutatja nektek itt a végeredményt. Egy nagyon-nagyon finom étel, pompás étel mondhatom, és tudjátok, mi az a kategória vagyunk, vagy pontosabban olyanok vagyunk, helyesbítve, imádjuk a szaftos ételeket. Tehát tényleg, ami szaft jön, az jöjjön, és meg is fogom borítani majd ezt a tányért, és ezért bocsássatok meg, hogy mély tányérba tálaltam, nem véletlen az eset, hiszen itt most kevés szaftot láthattok, mert alá is tálaltam egy nagyon picit, na de, amikor majd ki lesz kapcsolva a kamera, ennek a szószéjének a fele, pontosabban a tartalmának a fele ott fog kikötni, tehát ennyire szeretjük a szaftot, és természetesen ez is szét lesz tálalva, most miattatok így serpenyőbe, így kitettem, hogy lássátok, mi a végeredmény, de nyilvánvaló ez tányérokra szét lesz tálalva. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, ha gondoljátok, megtetszett, próbáljátok ki, aki esetleg nincs jóba a tárkonnyal, mert ugye tudjátok, intenzív, vagy véletlenül valaki nem bírja a tárkonyos ízeket, nyugodtan a kedvenc fűszerével ki lehet váltani, tehát ez nem egy előírt dolog, na de ez egy ilyen étel, tárkonyos sült, isteni finom ízek, vagy éppen aki nem ismeri a tárkonyt, nagyon nagy szeretettel ajánlom, hogy próbálja ki. Szavaztok, jó egészséget, jó étvágyat hozzá, hamarosan ismét találkozunk. Szép hétvégét, sziasztok!